Tekerj ügyesen, Nóri! Gyere ügyesen, tekerjé! Gyere ügyesen! Lassan, anyukám, mert ez gyors ez a bicikli, már tudod? Ügyesen, ügyesen, nagyon ügyi vagy. Ügyesen, el ne essé. Hopp, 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 hopp. Azért van a fék, anyucikám, tudod, hogy fékezzék. Na, gyere, told ki, szállj föl. Úgy, né. Üljél föl szépen, ügyesen. Majd apa tesz rá valami támaszt neked oda, jó? Hogy megálljon a biciklen. Szálljál föl, azt menjél. Úgy, né, ügyesen. Úgy, ügyesen. Hát te nagyon ügyes kis csaj vagy. Gyere, szálljál föl, Nóri, ügyesen. Úgy, ügyesen, úgy, úgy. Nagyon ügyes vagy. Csak lassan, mert ez nagyon gyorsan megy, tudod? Bal kezednél van a fék, azt húzd be. Azaz, azzal tudsz lassítani. Úgy, úgy. Azzal tudsz fékezni.